Hé, kurva, árfolyam! Taxira várok, bazd meg! Na mi van, te vagy a táncos lány? Ezt beengedsz? Gyere, bazd meg! Befizet a puci egy szendvicsre? De a szendvicssel az a bajom, hogy állandóan a fal felé kell fordítani a seggünket. Ezt mi a fasznak mondtam? Hogy ez a nyífogó picsa legkevésbé sem tart viccesnek. Vicces fiúka vagy? Vannak még ilyen barátaid? Kevés vagy a közönségnek? Hát nem, csak tudod, több szem, többet lát, több kéz, többet fog. Tudod, a srácok a gimiben megdugtak bármit 14 és 70 év között, ami mozgott. Az igazság, én sosem voltam ilyen korlátolt. Te egy kicsit pervers vagy, nem? Mit tartasz perverznek? Például én tollat használok a simogatáshoz, addig te egy egész csirkéd. A nagyhalak mennyit fizetnek, hogy közét férkőzzenek? Meg akarsz venni? Nem, meg akarsz venni. Adjál már. Meg akarsz venni. Szerinted? Guppi vagy te ehhez, Necsi? Bazd meg, mi a faszom ez? Tudod mit? Azért jó volt veled ingyen beszélgetni. Ezért se jár semmi? Ezért, öcsi sajt. Kapd el a bunkó fénykurvát a WC-be. Kösz. Mi ez, bazd meg? Mosdó 100 forint, WC 150, mosó 250. Mi az a mosó? Hol vagyok ez? Opera jegypénztár? Vagy mi anyava ez? Ez a tarifa. Na, ne humorkodjunk már, öreg anyám. Csak egy jó bronzolásra vágyom. Ez max egy 20-as, na. Bébi, ezért itt a gatyádba húgyozhatsz. Banya, mondd csak, mennyit szakítasz ezzel a bélmelóval? Fogadok, hogy többet, mint te a diplomát? Nekem csak lapom van, nincs papírom. Milyen nyavajáról beszélsz? De komolyan. Leszarom, hogy mit van. Papírért is fizetni kell. Hát komolyan. Még a szarásért is hitelkártyával kell fizetni? Mire van szükséged? Mastercard, Visa? Mi a faszom kell neked? Mire van szükséged? Kisapám, te vagy eresztve. Na, engedjen már be, nem hányni megyek rohadt életbe már. Tibi, gyere már ide! Valaki sokkal itt a tarifát, gyere már, bazd meg! Ennyire telefosom az összes kibaszott vécédet, érted? Na kisfasz, tudod, mi lesz mondjad, most? mi van? Ha? Most léptünk be a 16 órába, Igen? ettől a perctől kezdve pisi, kaki, ruhatár, 400. Nem kell a kibaszott ruhatárat, Tibi, értsd már meg, gyere! bemegyek, csavarok, aztán megyek. Gyere már! Itt van a rohadt pénzed. Bazd meg! Menj be és táncolj hajnalig!